Cégünk, a Menfo Kft. 15 éve foglalkoztat megváltozott munkaképességűeket, autóipari beszállítók vagyunk, és elektronikai kábeleket gyártunk. A megrendelőnktől a tavalyi évben, 2013-ban kaptunk egy nagyobb megrendelést, amit nem tudtunk már fogyatékkal élő munkavállalók felvételével pótolni. Így jött az a megoldás, hogy hátrányos helyzetű, egészséges munkavállalókat kell integrálni egy egyébként már 14 éve fogyatékkal élő munkavállalókat foglalkoztató céghez. Nem is gondoltunk bele, hogy ez mekkora feladat lesz, de nagyon jól sikerült, és ezt szeretném egy kicsit bemutatni. Az autóipari beszállítóknak nagyon erős a minőségbiztosítási politikájuk, így nálunk is minden dolgozónak képzésen kell átvenni. Ehhez a programhoz tavaly a Pannon Kids Startamodával egy külön képzési anyagot hoztunk létre, és gyakorlatilag ezen a képzésen vettek részt az egészséges munkavállalók, ahol az elméleti oktatást a beszállítónk végezte, a gyakorlati oktatást pedig a mi dolgozóink, a fogyatékkal élő emberek végezték, és ebben a programban azt szeretnénk bemutatni, hogy milyen fantasztikus eredményeket lehet elérni úgy, hogyha tapasztalattal rendelkező, megváltozott munkaképességű, fogyatékkal élő munkavállalók tanítanak egészséges munkavállalókat. A mi tapasztalatunk az, hogy nagyon jó munkahelyi környezet, légkör alakult ki, és ezek az egészséges dolgozók nem csak a munkahelyen belül fogadják el teljes egészében a fogyatékkal élő vagy beteg embernek a képességeit, és fogadják el teljesen egyenértékű embernek, hanem kinyílt számukra a világ, és a mindennapi életben is teljesen másképp néznek rá egy egészséges munkavállaló, egy beteg emberre, egy fogyatékkal élőre. Hát mi ezt a programot szeretnénk bemutatni most önöknek. Egy állásbörzén hallottam először a cégről, és részt vettem egy olyan képzésen, hogy megváltozott munkaképességű emberekkel fogok együtt dolgozni. Amióta itt vagyok, csak köszönhetek nekik, mert sok minden új tapasztalatot szereztem. Mert Orsolya vagyok, a Menfo Kft-nél dolgozom, Menné Marika tanított be, nagyon kedves volt velem, először féltem egy kicsit, soha nem gondoltam volna, hogy itt fogok dolgozni ennél a cégnél, mert fodrász vagyok. És azonnal találtam munkát. Engem a Gyuri bácsi tanított be itt az emeleten, és mindig a fülnél volt a probléma, hogy jobban csináljam, és akkor mondta, hogy lesz belőle valaki, csak így tovább, és nem kell feladni. Addig nem tudtam a Menfóról, hogy egyáltalán mivel foglalkozik, kik dolgoznak itt. Meglepődésemre nagyon sokat tanultam, és nagyon jól érzem magam. Amikor ide kerültem, Balázs László, Siketném a férfi tanított, nem csak a munkát, hanem közben a jeleket is megtanultuk tőlük, és csak mosolyogni tudnak. Nincs panaszkodás, csak mosolyognak. Megváltozott munkaképességűként dolgozunk ezen a munkahelyen, és nagy öröm számunkra az, hogy valóban termelő munkát végzünk. Tehát látjuk az értelmét annak, hogy olyan dolgokat csinálunk, ami nem feleslegesnek látszó dolog, hanem valóban ipari termelésben veszünk részt. Nagyon nagy sikerrel fogadtam, hogy én is oktathattam. Ugyanazt a tudást átadhattam a újonnan jött egészséges dolgozóknak, amit a Margitkától kaptam. Nekem a Kft., a Menfo Kft. Sokat jelent, én örömmel jövök dolgozni. Annak viszont nagyon örülünk, hogy az egészséges dolgozók ide kerültek, mert szinte megfiatalodtunk, kettő szinte egészségesek lettünk mellettük. Ugyanazt a tudást, amit én megkaptam annak idején, azt próbálom átadni én is a mostani fiataloknak. Örülünk neki, hogy vannak új és egészséges dolgozók. Az eredeti szakmámnak egy növénykertész, és sose gondoltam, hogy elektronikai összeszerelést fogok tanítani a Kft-nél. És én nekem önbizalmat adott, hogy annyira megbecsülik a munkámat, hogy egészségeseket taníthatok be. Én kaptam visszajelzést is a Ácsi másik telephelyünkről, hogy hát
köszönjük szépen, hogy ügyesen oktattam a tanulókat. 10 éve dolgozom itt a Menfo Kft-nél. Idáig nem gondoltam volna, hogy oktató leszek, segélysegeseket kell majd beoktatni, de hát jó volt. Jó, mert teljesen más motiváció van nekünk is, mint a betegekkel dolgozni. 8 éve dolgozom a Menfónál. Nagyon szeretek itt dolgozni. Szebesztizőként kezdtem, utána kötelegelőként, utána lettem vizuáló. Nagyon szeretem oktatni a fiatalokat, jó velük együtt dolgozni. Én úgy érzem, hogy megértjük egymást, tovább tudjuk adni az anyagot, amit mi elsajátítottunk. Hát próbálkozunk továbbra is így sikeresebben átadni. Eljutottam arra a szintre, és nagyon örülök annak, hogy megváltozott munkaképességű ember, megkaptam azt a felelősségteljes munkát, hogy csoportvezetővé neveztek ki. Ez nagyon nagy megtiszteltetés volt, és ez azzal is járt, hogy mostani képzés után egészséges emberekkel foglalkozunk és dolgozunk együtt, akiket nagyon jó érzés volt betanítani, nagyon ügyesen elsajátították a munkánkat, együtt tudnak velünk dolgozni, iszonyú jó csapatszellemünk van, ahhoz képest, hogy vegyes a korosztály, mert a 20 évesektől a 60 évesig megtalálható itt mindenki, nagyon jó az összetartás, és nagyon jól dolgozni itt. Én úgy veszem észre, hogy a mai fiatalokon ez észrevehető, együtt tudnak működni, együtt tudunk dolgozni, és semmi különbség nincs az között, hogy egészséges és megváltozott munkaképességű emberek. Én azt tudom mondani, hogy ez nagyon pozitív, és merem mindenkinek ajánlani, hogy ezt kipróbálja. Munkanélkülén keresztül kerültem ide, és hát eleinte izgultam, hogy milyenek lehetnek a megváltozott munkaképességű emberek, de kellemesen csalódtam, mert türelmesek voltak hozzám, minden rendesen, érthetően elmagyaráztak, és nekik köszönhetek, hogy megtanultam itt rendes kötegelőként dolgozni. Munkaügyi központon keresztül jöttem ide, ennek keretében egy csapatépítő tréningen vettem részt, és utána jöttek a gyakorlati oktatások. Nagyon jól éreztem magam, szeretek itt dolgozni, minden reggel örömmel jövök a munkába. Horváth István tanított be, eleinte kötegelőként kezdtem, és most áramköri ellenőr vagyok. Teljesen más ember lettem, sokat tanítottak nekem, türelmesebb lettem, magabiztosabb lettem. Áramkörisként kezdtem, és a vezetőim láttak bennem annyi ambíciót, bizalmat, hogy csoportvezetőként foglalkoztatnak. Rengeteget köszönhetek a megváltozott munkaképességű dolgozóktól. Nem gondoltam volna, hogy ez, én úgy látom, hogy csak papíron megváltozott munkaképességűek. Az életben, a napi munkám kapcsán ezt nem lehet érzékelni. Abszolút nem, de teljes egyenértékűként számíthatok a munkájukra. Mint megváltozott munkaképességű oktató és képző, általában ugyancsak a megváltozott munkaképességűekkel foglalkozom. Most itt a Menfo Kft-nél egészséges munkavállalóknak tartok előadást a környezettudatos életmódról. Nagyon fontos az életemben, hogy oktathatok, képzéseket tarthatok. Ez mint megváltozott munkaképességűnek igazán annyiban jelentkezik, hogy a szellemi képességeimet ugyanúgy tudom használni, mint egészséges társaim. Én tavaly kerültem ide a Menfo céghez egy hosszadalmas munkanélküliség után, aminek nagyon örültem, hogy sikerült bekerülnöm ide. Kicsit féltem, hogy majd hogy fogok itt megfelelni a megváltozott munkaképességű embereknek, de hál' Istennek a félelmem nem igazolódott be, mert nagyon barátságos, nagyon kedves embereket ismertem meg bennük. Egy nagyon tündéri oktatóm volt, akit Irikének hívnak, a mai napig hálás vagyok neki, mert az alapokat tőle kaptam meg, ahhoz, hogy én jól tudjak, hatékonyan tudjak itt dolgozni,
és a munkámnak köszönhetően egy kicsit feljebb léptem, most már ilyen Jolly Jokernek érzem magamat, amit ő neki köszönhetek, meg annak köszönhetem, hogy érzem azt, hogy figyelnek rám, hogy szeretnek, és nálam az az igazság, hogy nálam nincs hétfő, mert én hétfőn szívesen jövök ide reggel dolgozni. És szeretném ezt megélni, hogy tényleg innen menjek én nyugdíjba. Nagyon jó csapatot ismertem itt meg megváltozott munkaképességűek körébe. Engem személy szerint a Lucus tanított be Kötegre, de nagyon sokat tanultam az Elinától, és aki halláskárosodással él. Nagyon sok jelre megtanított, nagyon-nagyon empatikus emberek ők, és tényleg soha egy rossz szót nem lehet tőlük hallani. Reggel mosolyogva jönnek be, nagyon-nagyon szeretnek viccelődni, és tényleg a munkahely az egy olyan itt, hogy szavakban nem lehet őszintén kifejezni. Tehát mosolyogva jövünk be, mosolyogva megyünk, és szinte hazajövünk. Mert itt nekünk ez a családunk. Ők lettek a családunk. One more depending on a breath, and we all look away. People pretending everywhere. It's just another day. There's bullets flying through the air, and they still carry on. We watch it happen over there, and then just turn it off. We must stand together. There's no just go along. How can we fall asleep at night when something's clearly wrong? When we can feed a starving world with what we throw away, but all we serve are empty words that always taste the same. We must stand together. There's no giving in. Hand in hand forever. That's when we all win. That's when we all win. That's when we all win. The right thing to guide us is right here inside us. No one can divide us when the light is nearly gone. But just like 2013 után most 2014-ben már tudatosan hajtottuk végre ezt a képzési programot, és a megért eredmények szerintem példaértékűek. Mi úgy döntöttünk, hogy bár a véletlen hozta létre, de a Menfo Kft. Azt, hogy elfogadtassa a megváltozott munkaképességűek tudását, és esélyt adjon a fogyatékkal élőknek, hogy kiteljesedjenek nem csak a munkájukban, hanem a munkájuk átadásában. Ezt a programot meg fogjuk tartani, és igyekszünk minden évben véghez vinni. Ezt gondoljuk példaértékűnek, és kívánjuk innen Magyarországról, hogy mindenki bátran fogjon bele egy hasonló projektben, mert hatalmas élmények és nagyon jó tapasztalatokkal fog tudni gazdagodni. Viszontlátásra!